Sziasztok! Újra itt vagyunk, és Hello. végre már sikerült beállítani, hogy jöjjenek Slendermanek. Előző igen, két már lehet felvételt nem haladni. fogom Bakinak feltölteni. Igen, Na már akkor itt, indulok majd az öreg fához, mert igen, ott van egy jó pár Slender. majdnem észrevett. Lopakodj! Egyébként nem hal, csak Ajaj, már vakságot kap. Ha van egy papírom, always Nekem vagy. is. Itt a kocsi. Don't look. Itt a kocsi, itt a kocsi. Don't look your yuxi. Már két papír. Leave me alone. De annyira utálom, amikor dob vakságot, mert tiszta ijesztőnek hangzik, nem? Mondom, ez csak egy üvegtörés. Follows. Az én játékmódom miért változott meg? Nem tudom. Már kezdek félni. Kezdek félni a Slenderről. Itt vannak a tutemek. Megvan 3 papír. Hajrá, Zsoxon! Ott vagy, itt van két Slender. És engem figyelnek. Itt vagyok a tartályoknál. Én bemegyek az épületbe. Ja igen, itt vagyok a tartályoknál. Hello Zoli. Jó, megvan a papír. Erre lesz, erre az van. épületbe. Merre vagy? Nem Megyek látlak. Amúgy Túl- találkoztam két Slenderrel. Nem hallak, túl sötét van. Nem tudom, hogy itt merre van a papír. Nem erre? Erre? Én fejből Nincs. tudom az utat a... Sőt, meg is van. No. Azaz, hány papírod van? 1, 2, 3, 4. Azt hiszem, igen, 4 van. 3. Akkor most én húzom a kart, előzőben te húztad, most én. Nem, Ja, előzőben igen, azért mert... Meg. kell találnom. Bejött, könnyen beütök, de kitalálni nem tudom. Zsákutc. Kijutottam. Most akkor 4 van nálad? Ja. Nálam csak 3. És úgy megvan a 8, nem? Ja nem. 4 meg 3. Hát Tanuljál igen. már matekot. A szét, azért mondom, azt a kurva. És esik az eső, szerencsénk van. Hát akkor most megdöbbenek a Slenderről. Ilyenkor mindig elkezd esni az eső. Ja. És azért van szerencsénk. Én még vak vagyok. Én is. És hol van az a köcsögval falusi? Kurva szállán. Hol vagy te nyomi falusi? Jaj, itt van a 3-as fal. De várjál. Benyomok boltba, ahol vannak oszlopok. Így, hol van már az a tetves papír? Jaj, nem, már felvetted a kőfaltól. Annan fel. Ja, jó, mert én meg itt keringőzök. Az Itt tégla. vagy mellettem az izé. Jó van már. Te felvetted a kocsitól? Fel hát. Az, várjunk, hol is van még? Tudom, hogy hol van. Megvan. Meg tudom már, hogy hol van a lap. Mondd már, hol van. Nem biztos. De mondd már az épületet, Fölk az épületnél. De abból én már felvettem. Mondta, hogy nem abban kocskaringózol. Itt van Slender, megszednek. Itt portolnak. Júj. Rám akart jönni, de az Ja, megvan, hol van! Az alagút! Hát, sorry, igen, az ott. Hol vagy? Cső. Itt. Go az alagútba. És az erre van. Vagy nem. A Slenderök meg itt van. Udik, majdnem elég spónol. Belém spónolt a gyerek. Megvan az alagút. Megvan, jó van, ott van benne. Megvan a papper. Hello, Zoli.
Slenderman az erdőben. Na, várjál. Jó van 4 mindenkinek, ugye? Hm? Tudod, hol a falusi? Hát erre. Gondolom. Már tudom, hol van. Itt vagyok a totemeknél. Hát akkor elbaszta az utat, mert nem arra van. Jó. Akkor másik oldalra. Nekem 8. De ez nem teljesen olyan, mint a Slenderman, abban több hely van. Megtaláltam Nem, a falusi. ennyi van. Ennyi Nem van. ennyi, mert De. még van ilyen nagy szikla, van még, tudod, de 2 kocsi van, Egy kocsi van. 2 kocsi van, Egy. egy kék meg egy piros. Van a kocsik fele egy épület. Hát gyere már a falusi, az már Oda megyek. Oda tartok. Jó, meg egy pici ideig el fog tartani szerintem. Mert odaérek. Gyorsan itt ki fogunk jutni, mert van nálunk villacsárkány. Az is addoltad. Neked is adtam egyet. Nekem nálam már nincs. Kiszerek egyet, hol van? Ez kard. Csákány. És van game is. Always what cheese. Leave me alone. Can't run. No. Voxon nem tudsz elfogni, vagyis Sonic, vagyis Gold. Nem Vagy tudsz Daha. elfogni. Vagy Dahaka. Jó. Vagy Zahaka volt. Hehe. Azt nekem adta éljen. Szerintem. Nem úgy Blood Wars lettem gondolom. Gyere, nyitva áll a kapu. Majd itt. Ja, ott vagyok. Nem lennék vak. Itt vagyok. De Zoli, mit csinálsz? Kidíszítem. Te hülye vagy, na add ide az izéket. Vásd be. Ezt csinálom. És add ide a tiéd. Ja, jó, kösz. Kerítés is az. De... Ki fogunk innen jutni? Ugye kijutunk? Meg fogom ölni a falusi. És megy. Okay, it's a game over. Nyertünk. És én most itt megnézek valamit. Nézd ide, gyere ide. Várjál, lássam magamat. Kíváncsi vagyok valamire. Hát de még bent vagyok éppen a Slendernél. Saj, okay, what's a game over? Régen sej. Kizaloltam. Addig beszól. Figyelj, gyere ide, gyere. Szeretnél. Hol vagy? Itt. Kinyírtad a falus? Kizaloltam. Jó van, akkor szerintem ez a vége, ez a videó. Ennyi a videó, nem? De még nem lesz vége. Kijutok az erdőből. Ha, azt jutott be, erre kell menni. Na jó van. Én kint vagyok. Kijutottam az erdőből. Na sziasztok, ennyi volt. Csak még beledoblok a Slendermanekbe, figyeljetek. Jó, várjál. Hol sima TNT parancsú Zoli. Ami nem viszi ki, úgy lát. Jó van, Nuke hülye. Nem úgyis krában vagyok. Én meg goodban.
szarmat. Miért nem tudok flyolni? Nem TNT, TNT. Játszunk olyat, hogy most én leszek a Slender. Ne! Szóval egy kicsit már bírta, meg a stop szereplő kéne. Éj. Én vagyok az Enderman. Figyelj, portolni is tudok. Wow. Én vagyok. Én is. Figyelj. Ha. Egyébként izével is lehet, várjál. Iránytűvel. Mit lehet azzal? Iránytűvel azt hiszem lehet teleportolni, várjál. Iránytűvel. Lehet. Azt mondja, beleportoltál a Várjál. azzal meg... No, ignite pass... I don't know. Kezdjük Ja, újra a lehet. mapot, és valaki töltsön fel egy Slenderman skin. Várjunk, csinálok egy nyomlányjátékot pillanat.